Szia Lilla! Üdvözlünk Emma Basztás stúdiójában. Ez az első videója. És ma megmutatjuk neked, hogy hogyan kell a striklízellel karkötőt csinálni. Nagyon egyszerű. Már 5 évesek is meg tudják csinálni, úgyhogy neked biztosan sikerülni fog. A legelső dolog, amit meg kell tenned, hogy a pamutszálat átfűzöd a lízzel közepén. Ott van egy nagy lyuk, és alul kihúzod. A második, hogy ráhurkolod a fonalat. Emma most megmutatja neked. Először az egyikre, úgy a másikra, harmadikra, és negyedikre. Ezután körbefogod a fonalat, és most a horgolótűvel az alsó szemet mindig ráhúzod a kis fémhurkokra. És amikor azt átvetted, egy picikét meghúzhatod alul. Gyakorlatilag ennyiből áll az egész. Ezután már csak megismételed. Annyiszor, amilyen hosszúra szeretnéd a karkötőt. Most megmutatjuk, hogy hogy kell befejezni a karkötőt. Először is levágod a fonalat, kihúzod az egyik szemet, átvezeted rajta a fonalat, és ezután már biztonságosan le lehet húzni a horogról. Ja, még nem. Ó, mindegyiknél át kell húzni egyszer. Emma tudja, én nem. Ups, de csúszott. Na jó, szóval elméletben most már tudod, hogy hogy kell elkötni. Köszönjük, hogy megnézted a videónkat. Emma most egy ilyen kis farkacskát csinált, megmutatja neked. Oldalról is. Így. És hogyha ezt sokáig csinálod, nyilván akkor nagyon szép hosszú lesz. Köszönjük, hogy megnézted a videónkat. Lájkoljad, hogyha tetszett. Szia!